A pénzintézet 6 évvel ezelőtt döntött úgy, hogy a megyében egyedülálló kezdeményezésként segíti 3 fiatal sportoló felkészülését és versenyeztetését. Bakosi Péter és Závacki Bálint már akkor ott volt a kedvezményezettek között, míg Laskai Iris tavaly csatlakozott a támogatottakhoz. A 3 sportoló ma írhatta alá azt a szerződést, amelyet a társadalmi szerepvállalást és a helyi értékek támogatását szem előtt tartva készített el a Takarékszövetkezet. Mi egy megyei szervezet vagyunk, a ügyfeleink helyiek, a tulajdonosaink helyiek, a dolgozóink helyiek, tehát fontosak számunkra azok az értékek, amik itt vannak, és ezek a fiatal sportolók pont ezt testesítik meg. Az amatőr világranglistára felkerülő Závacki Bálint az elmúlt évben 12 országban versenyzett, közben idehaza megnyerte a junior bajnokságot és a magyar kupát. A fiatal golfozó célja, hogy az idei évre tervezett több mint 80 versenynapján olyan teljesítményt nyújtson, amivel előrébb lép a ranglistán. Nagyon büszke vagyok a magyar kupa győzelmemre, mert hogy ezt a tavaly évben a legfiatalabbként sikerült megnyernem. A magyar eredmények közül még a nyílt junior a magyar kategóriában első hely, a nyílt kategóriában pedig harmadik hely. A magyar kategóriában ezzel címet tudtam védeni, valamint a külföldi országokban való dobogós, illetve megnyert eredményeimre. A 4 felnőtt szabadtéri bajnoki címe mellé idén már 6. fedett pályás aranyát begyűjtő Bakosi Péter elsősorban a nyári univerziádéra készül, de nem mondott le a világbajnoki szereplésről sem, amelyhez 230 cm kellene ugrania. Felkészülésem vége felé járok, ugye lassan kezdődik a nyári szezon. Jelenleg nagyon jó a felkészülésem, jó formában vagyok, most közben jött egy kisebb sérülés, amit ugye próbálunk rendbehozni, emiatt most a németországi edzőtáborom is kérdőes, hogy kimegyek-e, vagy késéssel megyek ki. Először ezt a sérülést szeretnék rendbe rakni, és utána folytatni tovább a felkészülést, és akkor kezdődik a nyári szezon. Az asztali teniszező Laskai Iris számos hazai és nemzetközi versenyen áll asztalhoz. A nyíregyházi versenyző a júliusi portugáliai korosztályos Európa-bajnokságon képviseli majd a magyar színeket, valamint egyetlen magyar pingpongozóként bekerült abba a csapatba, amely már a 2020-as tokiói olimpia jegyében több hónapon keresztül készül majd Japánban.